egy ilyen vándorról lesz szó, aki a kanadai határól a 61-es úton elindul és lemegy végig New Orleans környékére. A pofa neve Bob Dylan volt valaha, most viszont nem ő lesz, hanem egy másik hablen, mehet a zene. Most gyakoroljuk. Visszafelé megy először, visszafelé. Tehát Highway 61, Chicago-i nagytavaktól New Orleans. God said to Abraham, kill me a son. And Abe said, man, you must be putting me on. God said, no. Abe said, what? God said, you can do what you want, Abe, but next time you see me coming, Abe, you better run. Abe said, where do you want this killing done? God said, out on Highway 61. And the welfare department wouldn't give him no clothes, so asked poor Howard, where can I go? And Howard said, there's only one place I know. Sam said, tell me quick, man, I gotta run. And old Howard just pointed with his gun and said, that way down Highway 61. Said to Louis the King, I got 40 red, white, and blue shoestrings and 1,000 telephones that don't ring. Man, you know where I can get rid of these things? And Louis the King said, let me think for a minute, son. And he said, yeah, I think it can be easily done. Just take everything down to Highway 61. She says, it's much too white. And he said, come here. He stepped into the light. Yeah, you're right. Let me tell the second mother that this has been done. The second mother was with the seventh son, and they were both fell on Highway 61. Ez egy régi-régi Bob Dylan felvétel volt átdolgozva. És egyre jobban előzhetik ezeket a felvételeket. Ez valamikor 63-ban készült, a Highway 61. Na most annyit szeretnék még elmondani Zoliról, mielőtt majd belemélyedünk igazán, hogy együtt dolgoztunk rádióba, tévébe, csavarogtunk, tekerektünk. De ami nekem
tetszett az, hogy csinált egy olyan lemezt, legalábbis társproducerként. Mert összesítették a Magyarországon megjelent hazai zenéket, popzenéket, minden idők 50 legjobb albumát. Tehát ebben a Vadászattól kezdve a Loksi 5-ös, Bizottság együttes és egyébek, és ő mint társproducer a Yonder Boy album nyerte ezt. Úgyhogy ez az egyik ilyen dolog, amiben mi nem bővebben belemélyedünk, hogy hol, merre és mit csinálunk. Úgyhogy el is indulunk New Orleansba. Kellemes szórakozás.